Na hát sziasztok srácok, én Nyelv vagyok, és ebben a mai videóban nem más fogunk csinálni, mint Steel Brainrot bújjacskázni fogunk. Szóval most egy kis szabot is nyomunk, és azon belül is bújjacska. De amúgy egy gyors base tourt már mutathatok. Ja, azért van ennyi rászökített Saturnitás, mert én gyűjtöm ezeket. Szóval már eddig jól haladt szerintem a gyűjtemény. Itt van még pár ilyen gagyibb Brainrot. Ja, amúgy Dragonom is volt chat, csak sajnos ezt elszkemmelték. Valami script. És itt van a két legjobban. A Lava Tank meg a Garama. 262,5 milliós. És ezek a legjobb cuccaim. Meg még ugye izé. Szóval ja, ennyi volt a base tour. Szóval én azt mondom, hogy kezdjük is a bújjacskát. Na szóval, Rajni elkezdett elbújni, én addig ide elmegyek. És akkor ja, várjál, megkérdezem tőle. Na, szóval majd akkor, ja, és most várunk, hogy elbújjon. Na, akkor mondta, hogy jöhetek, szóval induljunk is, én azt mondom. Ajjaj, szerintem ő lebukott most nagyon brutálisan. Ajjaj. Hát Rajni, ez elég gyenge szólt. Na, most én fogok bújni. Rajni fog számolni. Akkor szólok, ha mehetsz, és akkor láthatatlan köpennyel kéne valamit alkotni. Csak az a baj, hogy ameddig tart ez a szöveg, eléggé látja, még akkor is a láthatatlan köpennyel bújok. Hogy szóval, ja. Hú, én most egy nagyon béna helyre fogok bemenni szerintem. Ja, egy szabály van, igen, amúgy nem lehet klónozni. Szóval... Ajaj, hú, ez nagyon béna. Hogy bepróbáljam ezt a noob helyet. Nem tudom, most nem figyel. Van egy tökéletes ötletem, csak ne vegyen észre. Itt konkrét észrevehetetlen. Jó, nem baj, tökéletes. Tökéletes. Na, indul akkor a kereső. Ó, baszki, de látni fogja. Látni fogja mi. Jó, nem, mert attól félek, hogy az írás látja. De nem, csak tűnjön már el. Na, jó, let's go. Na, amúgy keresgél most. Ja, most srácok, közben amúgy, aki be akar friendelni. Itt ez vagyok én. Nyugodtan befriendelek mindenkit. Szóval, ja. Ajaj. Ez gatya. Nem a... Fú. Na, akkor go. Most nem figyelek. És Rajni itt a videó bizonyíték, hogy nem csalok. Szóval, ja. És akkor várom, hogy szépen szóljon, hogy jöhetek-e, azt akkor majd indulunk, skacok. Na, írta, hogy jöhetek, akkor indulok. Na, hol lehet az emberünk? Nem lesz valahol itt van. Hol van? Én azt látom, hogy nem erről innen. Itt volt valahol, nem? Megnézem először akkor a base-embe. Jó, itt nincs. Oké.
Elnéz, itt sincs, jó. Akkor menjünk az ő bészével. Jó. Nézzük meg, hogy ott van-e. Nincs itt. Nincs itt. Jó, itt utolsó remény. Nincs itt se. Hát csodás. Miért is lenne? Kalkasz, ja, Istene! Én meg elmentem mellette, bro, kétszer is. Úristen. Na, most mi fogunk bújni, és nekem van egy tökéletes ötletem. Csak nem tudom, melyik bésznél kéne megcsinálni, mivel hogy nekem ilyen kis cuki cica skinem van. Így ilyen, megvan, ez lesz az. Csak remélem fújt soha nem fog megtalálni, bro. Itt a életben nem fog ez megtalálni. Jaj. Ez egy olyan hely, bro, itt szinte lehetetlen. Szóval írom neki, hogy jöhet. Azt akkor, ja. Na már elindult, de szerintem ez tényleg egy olyan hely, itt az Azt hittem már pillanat. Szerintem itt az életben nem fog megtalálni, bro. Rajni, ha visszanézed ezt a videót, és most szabad a gazda lesz, szerintem el fogod magad sírni, hogy mennyiszer, hogy konkrétan hol vagyok, bro. Ott keresgél ott lent. De az neki nem fogja bejönni, mert rohadtul nem ott vagyok. Ja, brainrotokba próbálkozik, de nem. Nagyon nem ott vagyok. Na mi lesz? Ja, most kaszok, ti meg közben írjátok meg kommentbe, hogy még legyen több bújócskás videó, és megírhatjátok, hogy Steelbe legyen, Szabba, vagy Rivals-be. Rivals-be is lehet. Szóval majd írjátok, hogyha engedik a kommentet, akkor írjátok meg. Ha meg nem, akkor majd kialakok egy megjegyzést, vagy írjátok meg, hogy Rivals-be vagy Steelbe legyen bújócskás videó legközelebb. Így közeledik, amúgy. És elment alattam, bro! Jézusom, úristen, bro! Na meg mit írt? Ja, jó, nem semmit. Fú, ez így örök. De figyeljetek majd, hogyha már nem tudom most mi legyen, mert konkrétan nem tud megtalálni az emberünk. Most ott keresgél már, de majd ha megint közel jön hozzám chat, akkor jelentkezek, ja, meg még amúgy annyi skacog, hogy amúgy iratkozzatok fel, mert most a 150 feliratkozó a legújabb célom. Ha az meg lesz, akkor nagyon happy leszek, és fogok csinálni egy új sorsolást, de majd csak most így aközben is tervezzük egy meglepi sorsolást Steelbe, szóval érdemes feliratkozni, meg lájkolni ezt a videót, mert csak azok tudják majd megkapni. Szóval most várunk arra, hogy megtaláljon. De azt majd igazából, ha megtalált, jelentkezek és elmesélem, hogy volt. Nos, kacok, végül nem is ez lett a kimenete. Már írta, hogy feladta, mert már itt keresett egy csomó ideje. Szóval, akkor kövess. Megmutatom neki, hol voltam. Ide ő is fel tud menni a rugóval, szóval nem csalás, neki nincs flying carpetje. Itt voltam. Na, most elmondtam neki, hol vagyok, és akkor szerintem még egy legutolsó kör menjem. Ahol most én fogok keresni. Na, most én fogok keresni, ez srácok a legutolsó. Sorry, de ebbe a videóba több már nem fog beleférni. Szóval, ja, most várok arra, hogy majd szóljon. Na, indulok is, mert már írta, hogy jöhetek. Szóval, ja, most megpróbáljuk akkor megkeresni a brót, szóval, de mit csinálok? Nézzük, fogadjuk, valami brainrotban van benne, nem? What
Igazából itt meg kéne nézni. Legfelül esetleg. Nem. De meg még itt tudnánk megnézni valahol. Ezt a bázis szélén, akkor nézzük meg az enyémet. Szerintem. Valahol itt van, nem? Fogadjunk valahol. Újjjjj! Meg vagy Rajni. Csak visszabagoltam valamiért, de meg vagy. Dupla V! Na srácok, én köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. És iratkozzatok fel a csatornára, mert már amúgy a 110 feliratkozó felé robogunk, ami meg hatalmas dupla V lenne megint csak nektek. Szóval, ja, és igazából ez a videó ennyi is lett volna. Én köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Én